The feeding of us the gameplay! Get it! For them to give us a first look at... Kezdődik a hülyeség? Igen. Kaylee! What the hell you think you're doing? That footage is strictly classified. Állati! Állati! My name is director Amanda Waller. Ugye ő játssza Amanda Waller-t a játékban. And since the Game Awards doesn't care about disclosing classified intel, listen up. Istenem. Whatever you've heard about Task Force X. Ő legalább jó színész. No. Justice League or Superman rampaging through the streets of Metropolis, you better not say a word ever to anyone. Because if you do, believe you me, I'll hear about it. Gameplay, gameplay. You've all been warned. Waller out. Ugye a Rocksteady Games csinálja a Suicide Squad game-et, aki nem tudja, akik a Batman Arkham franchise majdnem összes részét csinálták, igen. Szóval... She gone? She's gone, good. All right, well, I think we've waited long enough to see Rocksteady's new game. This is gonna be worth the risk. You guys wanna do it? Let's all watch this together. When I think of the Justice League, I think of Wonder Woman, Superman, Green Lantern, you don't want to mess with that lot. But you, Barry, you're just the team mascot, aren't you, mate? The loser of the league, folks. The fastest man alive. Barry Allen has messed up most pont. And he's playing for Team Brainiac. I gave you orders. Kill the Flash. Most meg kell ölni Barry Allent. Aha. Ugye itt van Brainiac, Zuzo... Baszki. Mi a fasz? Wow! You just mail me the bullet. I'm the eye in the sky, taking point beam shot. Pulverize. Who else needs a backup? Hát ez valami kibasz. Nagyon durva lesz. Ja, ja, ja. És tudsz, hogy így a karakterek között váltani, szerinted? Wow! Ugye akkor Brainiac szállta meg ugye a Justice League-et is, vagyis ő irányítja a Justice League-et, meg mindent. Úgyhogy az a harc lényege. Baszki, mi a fasz? Milyen rohadt fluid a movement, baszd meg! Nagyon jól néz ki, tényleg nagyon jól néz ki. Nagyon jó lesz! Ez baszol. Nagyon jó lesz! Nagyon tetszik! Nagyon-nagyon tetszik! Annyira tetszik, baszol, hogy a városon belül a mozgás, és ahogy nagyon. A transition megvan oldva, a mozdulatok és a lövés és az akció között, az embertelen zsír. Nagyon-nagyon jó volt. I'm so excited to be here, mother. You may have met the character I portray in Forspoken, Frey Holland. I am so excited to be here to announce a brand new trailer and a special Forspoken. Forspoken. Ez is egy olyan játék, ami nagyon-nagyon tetszett eddig nekünk. Tanta Prav for the very first time. She is a ruthless adversary for Frey, and I hope players get into it, looking for a boss fight with this woman at some point. I definitely hope that you're in a boss fight. Thank you, Ella. That's so kind. Even if it is with Frey? Especially if it's with Frey. And now a world premiere trailer for Forspoken.
Na. Na nézzük. Ez az már kétszer is ugye volt, egyszer, amikor még nevese volt a játéknak, már akkor beszartunk, mert ugye Next Gen-t akkor mutattak szerintem először szinte. Kb. Ők a voice actorek voltak egyébként a hölgyek. Ugye a való világból átkerül ebbe a fantázia világba ez a igen, lány. Igen, igen. Ez egy teljesen új IP. It is you who trespassed on my land. You who set this battle in motion. Oh wow. Iszonyat, az egy jég darab volt. Igen, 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 igen. Ilyen nagyon wow! De mennyi minden van, milyen ability benne, bassza meg. Olyan, mintha az elementekkel trükközne. Ja, ja. Wow! Iszonyat okos kombók full stealth is tudsz lenni. Nagyon, nagyon menő. Hal... ez nagyon durva, tényleg. Olyan, mintha egy eszméletlen menő formája lenne az avatárféle bendingnek. Ja. Ahol kombinálod az elementeket. Igen. Kibaszott jól néz ki, amúgy nagyon tetszik. Május 24. Május 24. Nice. Na. Nice. Tök jó. Tök jó. Ez melyik Saber játék? Ez lenne a Dark Tide? Warhammer? Azon gondolkozom, hogy... Nem. Tudom, hogy mindenki unja már a Warhammer gémeket, én nem. Tudod, mi lenne kegyetlen zsír? Egy új Space Marine játék, de nem hiszem, hogy lesz. Az egyik legjobb. Ezek Space Marine-ek. Az egyik legjobb Warhammer játék, a Space Marine. Ne basszál már fel, hogy új Space Marine játék jön. Mert akkor lefosom a bokám. De komolyan. The Elite of the Elite, mi? Mondom, az első rész, arguably, de az egyik legjobb Warhammer játék, ami valaha készült a stratégiai játékokon kívül, persze. Lesz új Space Marine. Oké. Oké, ez még csak cinematic trailer, de... Ugye most jön majd a... Igen, a Total Warhammer is. A 3. Ó, de. De. Szerintem de. Hú, de durva. Ó, igen! Ott van. Na ez kurva jó lesz, bazzik. Jézus Mária, de faszta volt ez a trailer. Ott a gameplay! Asztalad! Tök olyan, mint a régi! Wow, milyen király volt le! Wow! Mennyi! Na jó, ez, yes! ez igen, ez jó. Only Next Gen! Only Next Gen! Nagyon jó! Nagyon jó! Jó, mondjuk a gameplay alapján nem csodálom. Mennyi particle van. Nagyon sok volt, igen. Tim, what did we just see? Well, I'm just so excited I can finally talk about this game. You know, we are making Space Marine 2. Nem, a Space Marine 1 az zseniális volt. You know, and at Saber, you know, we're using the experience that we have learned from games like Halo, Quake Champions, World War Z to really bring this game to life, to make it the most intense action game ever. And we've got Clive as a Space Marine. It's awesome. Clive, how does it feel to be in the game? Oh, it's a dream. Mi hangja van ennek az embernek? Grim dream, but anyone who's ever seen any of the work I've done, I'm not scared of the darkness.
No, I'm stoked and grateful to be a part of this. I used to play with and paint the Space Marines when I was a kid with my older brother. So the chance to play one of the most iconic characters in the Warhammer 40K universe is everything to me. So it fits you. Looks good. So yeah. We're excited to see more of the game and awesome for you guys to show the gameplay. Tim, Clive, thank you so much for joining us. And right now, here's a brand new look at Saints Row. Na, az új Saints Row. Aha. Ugye ebben már láttunk részleteket, de nagyon-nagyon örülök most a Space Marine-nek. Totális őrületet akarok látni. Káoszt, megvadulást. Komolyan, azt akar... Tehát így, valahogy így, betonkeverővel kickflippező megőrüléseket, bazzeg. Oké? Okay. Úristen, az jó lesz. Káosz, mayhem kell. Igen, igen. Igen, nagyon jó. Valami ilyesmi. Gyerünk, még valami elmövetek, fegyvert mutassatok, és akkor hooked vagyok. Teljesen. Jó? Oké? Okay. Dupla vektor? Dupla vektor volt. Kireset láttad? Azt a rohadt kő. Ez az, igen, az őrület. Golfkocsival gyilkolászós. Elme vagyok skines. Yes! Istenem, ez a játék! Úgy! Mókusruha! Légdeszka! Áh, igen! Jó! Jó! Ott van augusztus 23. Jó! Nekem jöhet! Nekem jöhet! Nekem jöhet! Teljesen jó! Kellett a káosz! Hát ez az lesz. Előző genre is jön, ez fontos, azért is az art style, de ennyi. A Saints Row erről szól, minél nagyobb fassalkat tudsz benne csinálni, annál jobb. Igen. Ez a Fall Guys? Ez a Fall Guys. Akkor egy... jön ilyen Nightmare Before Christmas skin content? Pack. Mi? Hát meg content, gondolom. Nem tudom, hogy most ott mi van pontosan. Gondolom, benne. Hogy az egy fullos content. Aha, ez egy Battle Pass egyben. Aha. Santa Jack's Challenge. Jack Skellington, Sally and Taylor, oké? Okay? Az a Cuphead skin volt. Mert most mondta a E-Hunter, hogy most Tsushima skinek is, mert vannak Nier skinek benne, de most van Tsushima skin is benne elvileg. A Shovel Knight volt. Ott volt a kedvenc pályánk, ez a rohadt. Fú, de igen. Utáltam. Gestravaganza? Igen. There's still plenty of show left. Why would you want to watch alone? Megint itt vannak. Azt hittem a hazamentek. Tune into our watch party to see a lot of exclusive interviews and industrial strength takes. Trust me, you do not want to miss it. But don't take our word for it. Come to twitch.tv/NadeHill, powered by Verizon 5G, and come check it out. See you soon. Ott van. Impressively huge. Most nagyon jókat hallottam, lehet, hogy meg kéne nézzük. Nem tudom, hogy sponsored content volt-e, de nagyon jókat hallottam a Rush módról. Na. Vagy elvileg az kurva jó. Júj. Bocsi. Le kell nyomjam a hangot. Ez nagyon gyanús volt. Bár a szöveg az Battlefield-es. Amúgy igen. V16 lett a rás, azt mondja Fefó. Érdekes. Jobb, mert nem 50 helyről szednek ki, hanem csak 3. Na, de ez... Jani! Azt a rásmódot nézzük meg. Mert mondom, talán Jack Fragzéket láttam, hogy beszartak tőle, de ott ugye van... Jó, tehát, igen. Tehát, hogy én, nézzétek, attól, hogy szponzorált streamet csinálnak, attól még nem kell vigyorogjanak hozzá. Asking
asking you to help me destroy 1 billion mechs for Able Gamers Charity in the hit new game, Mech Arena. Join me and millions of players in 5-on-1 szóval ez olyan, mint a Fortnite, prizes, csak mechekkel, és akkor most valami jótékonysági cucc van ezzel kapcsolatban. Are you ready to battle? I'll see you in the arena. December 3-tól 15-ig Able Gamers Charity. Ez a Sessions, aha. A Riot Sessions. Optimalizáltak is rajta, és most már jobban fut a BF. Meg kéne nézni lehet ezt a rás módot. Nézzük meg. Ha csak ketten-ketten. Jaja. What's one award? Is one award enough? Well, the gold medal. Was that enough? Nah. Is one title enough? Nope. What about one sponsor? No way. Nem elég egy szponzor, Jani. Kurvára nem. VD Black. Amúgy kurva tetszik az új dizájnja. Mm. A Western Digital nagyon megcsinálnak. Nekem tökre olyan, mint a Watch Dogs 1-ben volt a betűtípus. Igen, ilyen hackeres. WD Black piece, and tonight you can get 10% off selected WD Black products. To celebrate the game award. 10% ott van. Kedvezmény. NBA All-Star and owner of Endemic, Paul George. Szenyor kosárlabdázón. Ő nem pici, az látszik. Nem, nem kicsi. Good evening, everyone. I love action-adventure games for their versatility. One minute you're solving a puzzle, the next you're lining up headshots. De az a durva egyébként, imádom ezeket a csávókat, amikor látod, hogy bejön a színpadra, érted? És ez az a confidence, érted? Tehát ahogy így bejön és látod rajta, hogy így, yeah. Nincs gáz. Imádom, amikor ilyen lazára veszik. Here are the nominees for best action adventure game. No, a legjobb action adventure kategória. Psychonauts. Marvel Guardians of the Galaxy simán lehet best. Simán lehet best. Metroid Dread simán lehet best. Psychonauts 2 simán lehet best, és valószínűleg a best lesz. Simán ez is simán best. Lehet. Mindig jelölt jó. Ezt inkább actionnek mondanám, de ha action adventure, simán lehet best. Jó. And the game award for best action adventure game goes to... Metroid Dread. Oh, Metroid Dread. Gyönyörű. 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 Gyanús volt egyébként. Gyanús volt egyébként. Aki nem érti meg, vagy esetleg megkérdőjelezi a döntést, mert hogy néz már ki, meg oda nézetes, meg Switch játék, meg mi. Nagyon kevés az a játék, ami... Tehát mondom, megértem, hogy ugye a többi játék jobb grafikájú, nagyobb, grandiózusabb, stb. And Metroid Dread checks off both the action and the adventure box. Saját műfaján belül, ami eleve egy műfaj definiáló franchise volt, nagyon kevesen tartották meg azokat, tehát hogy... Hogy mondjam neked, annyira a Metroid Dread a műfaját annyira ilyen mesztelenül tartja, hogy tulajdonképpen az összes sallangot, ami rájön egy játékban a műfaj és a játékelemeken felül, az így mind le van darálva róla. És csak az alapot látod a Metroid Dreadben, és semmi másod nincs, csak a pure gameplay. Mm-hmm. És annyira jól működik, és annyira látszik a tapasztalat, hogy szörnyű, de bárki nyerhetett volna. Bárki nyerhetett volna. Ja, ez jó, ez a kategória jó volt. Már úgy érzem, hogy nem fair a Metroid Dreadet ide rakni, mert nem illik a többi közé, ja. Mint olyan. De mondom, meg kell értsétek, hogy ez díj miért jár nekik. Elképesztő. Az a szakmai tapasztalat, ami belemegy abba a játékba. Funkom! Shiro Games. Úristen, na, lássuk milyen Conan Exiles klón lesz ez most. Ami ugyanaz lesz, mint a Conan Exiles, csak más skinnel. Azt mondom. On Caladan, we ruled with air and sea power. Here, we must scrabble for desert power. Dune! Dune! Dune, bizony. Kérdés, hogy Conan Exiles copy lesz, vagy stratégiai játék, vagy mi? Ott van már. Your enemy was overwhelming.
not be a relic. Yet you ruled with him. Does it grieve for an we lived on suffering. RTS lesz? To hold Arrakis. Na, akkor viszont nagyon érdekel. Ha real-time strategy. This is my honor. Ugye, az előző fantasztikus Dune játék is, ami nagyon régen volt. Spice Wars. Az előző is egy stratégiai játék volt, ami fantasztikus volt. Control the Spice, Control the Universe. Forex! Forex real-time strategy. Az azt jelenti, hogy... Oh, wow! Please welcome two of the stars of the upcoming Tiny Tina's Wonderlands. Fuck yeah! Ashley Birch and Will Arnett. Tiny Tina's Wonderland. Igen, hogy nagyon szeretjük azt a játékot. Oh, what's up, baby girls? Thank you for having us. We are so excited to reveal a bit about the story in Tiny Tina's Wonderlands. Yeah. And are we talking about the Dragon Lord yet? Yes, Will plays the Dragon Lord, the central villain within the Wonderlands. Yes, but in a clever twist, I turn out to be the underdog hero of the entire realm. And it's really beautiful. And it's actually one of the main reasons that I took 4X. This role, so... 4X. Real-time strategy. What do you mean, no? Az, hogy RTS, az csak nagyon reméltem. Hogy csak nagyon-nagyon reméltem, hogy RTS lesz. De az, hogy 4X lesz... For millions of unemployed individuals. He raises the dead, man. Yeah, and he gives them stuff to do, okay? Some of them get to sail. Some form a rock band? Ez a csávó, hogy iszonyatos voice actor. I don't know, stab things or something? Do you really not know the story of the game that you're no, in? Sure, no. Yo, you mean the whimsical adventure from the mind of a 13-year-old demolitions expert? Yeah. Who whimsically tries to blow up the heroes for 40 levels? Yeah, so if anyone is the central villain here, it's Tiny Tina. All right, roll the damn trailer. A játék egyáltalán nem vonz, de ők nagyon jók. There is a world beyond the borderlands. A world forged by wonder and ruled by fate. There's one alone who can wield fate. One alone whose story is in their own hands. The Fate Maker. Ez a Dune játék most felizgatta a fantáziámat, csúnyán. Right? Jó sok órám lesz abba is szerintem. Ebbe kell sok órát belerakni, Pisti. Mibe? A Tiny Tina-o? Köszönöm. I am Valentine, gallant adventurer. The scary stabby one is Fret. The undead fall beneath our blades! Ah! I'm sensing some real evil vibes this way. Aki szereti ezt a stílust, meg ezt a franchise-t, annak biztos tetszeni fog ez is amúgy. Ja. Mert contentet biztos raknak bele amúgy. Mármint azt a contentet, amit szeretnek az emberek. Tuti. Looking bad. How do we win this? We attack together for the queen! You'll never get the sword of soul, you idiot! You want a fight? I'll give you a fight! That's a big boy! That's a big, big boy! Sisters, I believe we have found our champion. Ez egy kicsit más, mint a Borderlands. Másabb, igen. Előbb a világ inkább ilyen fantasy. Abban a univerzben játszódik, de ez World Beyond Borderlands. It is a powerful ancient meteor, and it begins to rise from the ground. This isn't a blessing. It's a blasting! Hold on, what game are we playing here? We're playing Bunkers and Badasses, baby! Ja, nagyon elborult humora lesz ennek a játéknak. Hát az amúgy a Borderlands franchise-en amúgy is jellemző volt, az ilyen elborult humor. Elmebaj. Március 25. Kész. Last year, one indie game won multiple game awards, and now they're back in a totally new, unexpected way. Mishina? Unexpected way.
Ez Among Us? Igen. VR? Aha. A Quest 2, PlayStation VR és Steam. Amúgy basszus, ez mekkora para lehet ez a játék VR-ban? Ha. Ez nem is olyan rossz. Érdekes. De most tényleg. Érdekes. K-pop performance. The South Korean developer Pearl Abyss wanted to thank you for the great response to their recent trailer for their upcoming open world action adventure game Dokkaebi. So they created a music video working with the popular K-pop dance team 1 Million Dance Studio. Enjoy. Oké, ezt eltekerjük, srácok, mert zene, és hang nélkül semmi értelme nincs. Pillanat. Hogy nyomják? Hagyd abba! Pörögjön! Here's a look at two new characters coming December 14th to Genshin Impact. And the first glimpse of the upcoming character, Yeon Jin. Aha, tehát a Genshin Impact-ben jött két új karakter, és most jön majd még egy új. Mi az a... az a kézmutatós egér? Tud lent. Ja? Ott van az a kesztyűske. Ott van. I'm the one who's supposed to be adored by the kid. Me! Not if I have anything to say about it. To survive hardship, you must prepare for hardship. Keep your weapon at the ready. You never know. Sokan játszanak ezzel a Genshin Impact-tel. Rohadtul. Főleg, hogy ilyen mobilon is lehet tolni. Hát, ja. Bolzasztó népszerű egy valami. Ugye ezek ilyen karakter showkészek, srácok. Ah, nagyon sokan tolják a Genshin. Pedig a legeslegújabb karakternek a trailere. Mondta, hogy két új karakter mutatnak meg. Ah, igen, az ez volt, ez volt az, igen. Yeah. Felnőtteknek való. He is a proponent of a theory called animal magnetism. Animal magnetism of anything. This automatism must be. It could do much more than dance. Ez mi? Angel of Death descended from the heavens to vanquish the clockwork tyrant. You're just as they described. De ezt láttuk, ennek láttuk a trailerét szerintem. Az E3-on, nem? Nekem nem ismerős. De kurva jól néz ki. Nem ennek láttuk valami cinematic trailerét? Kurva jól néz ki amúgy. Steel Rising. De! Szerintem de! Én nem szerintem emlékszem. De, csak az teljesen cinematic trailer volt, azért nem ismerős. Én úgy emlékszem, hogy mintha láttam volna, de kurva jól néz ki amúgy. Ja, jól nézett ki, érdekes. What's up everyone, this is Matt Hafey, lead guitar player and lead singer of the metal band Trivium. I'm also a streamer on Twitch. I'm stoked to announce that I'm in Metal Hellsinger, a rhythm-based shooter game. Make sure you check it out. We also have incredible metal screamers, singers like myself, like Alyssa from Arch Enemy, Randy from Lamb of God. Check it out, my friends. I will see you all in hell. Wow! Azért az repertoár, bazd meg! Ez egy ritmusbázisú akciójáték, ami metal. Ami full metal, és a Trivium énekese, az Arch Enemy énekese, a Lamb of God énekese van benne. Wow! Ilyen rhythm-based shooter game volt már, több is. Bocs is, rácok. Így megpróbálom halkan úgy hagyni. Ez copyrightos lenne szerinted? Ez nem a játék zenéje? Hát visszanyomom nem akkor. Nem tudom amúgy.
Meglátjuk. Lehet, hogy megbasszak amúgy minket. A Arch Enemy Soul Work, a... Ez durva cuccnak tűnik. Tök menő. Melyik volt az a ritmusbázisú okay. shooter game, srácok, nem jut eszembe? Ilyen indie FPS volt. Segítsetek már, léci. Francba már! Kinyomtam a zenét, bocs. Nem baj az. Ez egy Rocket League DLC? Gondolom. Bullets per minute, BPM? Aha, az! Igen. Majd esetleg arra néz rá. Bullets Na. per minute, Steamen. Az volt ilyen ritmusbázisú shooter, és kurva jó volt az is. Kinyomtam, mert zene van alatt a srácok, azért nyomtam ki. Tip, tip. És a Van Halen-től a Jump című szám egy feldolgozása, amit gyanítom, hogy copyrightos. Ó, ez mobil game. Mobil sideswipe. Google Play Games jön PC-re, nice. Wow. Hogy Forspoken lesz-e? Volt már Forspoken. Right. Starting in 2022, there's a new way to play your favorite mobile games on your PC through Google Play Games. Tehát a Google Play Games-en keresztül a Google Play-es mobil gémekkel lehet PC-n játszani. Ilyen emulátor, vagy bármi ilyesmilyen. Na, új játék bejelentés újra. I enlisted because I didn't want to wait years just to get out and see the galaxy. I wanted to go somewhere. This is a story game. Look up at a sky no one's ever seen before. It's been a dream of mine since before I can remember. So I would be honored to become a captain someday. We need to do everything we can. You're not gonna die. Not if I have anything to say about it. Régi teltélesek csinálták. To impact 1 minute. És ez is egy olyan, olyasmi lesz, mint a Telltale játékok? Lehet. Ilyen story game? Itt is vannak ilyen opciók, amiket lehet választani. Spock! De ez full story game. Szerintem igen. Star Trek Resurgence. Volt benne egy pár ilyen akció rész is, akció rész, de amúgy szerintem ilyen choice rész. Ja, gondolom. Make some noise for Reggie! Ó, oh, Reggie! Yeah! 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 Istenem, de jön össz, csávót! Ő is az egyik, ő is felkonferál egy ja, ja. Wow. You know, Jeff said it earlier. Isn't it great to be back live and in person, back amongst friends? It's fantastic. This is a legenda, chavo. Legenda. The Game Awards. Our opportunity to celebrate the creators and the players. What is this, Jeff? Eighth year? Something like that? So much, you know, we've witnessed so much over these past few years, the launch of next generation 8 and 9 consoles, the mobile revolution, streaming games, VR, AR, and quality free-to-play games. And this category represents another innovation in our industry. This is the award for best ongoing game. Live service. A game would ship. And that would be the game. Igen, ugye azt tudni kell Reggie-ről, hogy ugye ő nagyon régóta jelen van a gaming világban, és látta változni a trendeket. És igen, az ongoing játék az egy új dolog. Az egy újabb típusú, igen. Here are the 5 nominees who are engaging their audiences year after year.
Na, legjobb ongoing játék. Esélyes? Amúgy igen. Abszolút esélyes. Nagyon sok content volt szerintem. Ja. Na, majdnem biztos, hogy nyerni fog. Ez gyanús, igen. Majdnem biztos, hogy nyerni fog. Ő is nagyon esélyes. Nyilván. Hát, igen. Nyilván ez is esélyes. Én azt mondom, hogy a Final Fantasy fog nyerni, de esélyes mindenki. And the Game Award for the best ongoing game goes to... Final Fantasy. Kétségtelen. Kétségtelen volt, szerintem. Final Fantasy. Én, hogyha most mit tudom én a Warzone-nak vagy az Apex-nek adták volna, akkor azt mondom, hogy oké, de Final Fantasy. Bárki, akit ismerek személyesen, vagy online látom, és ezzel a játékkal játszik, olyan szinten így ilyen, gondolom, hogy én is csak jókat hallottam róla. Nem, én nem mondtam, hogy szerintem biztos, hogy ez, hogy nyerni. Fortunate that we were able to win. There's an incredible team behind Final Fantasy 14 who pour their hearts into the work, bringing new and memorable stories and adventures to our fans, from A Realm Reborn all the way to Endwalker and beyond. So show content yet was that? Final Fantasy 14 team and can't wait to see what's going on in the future. And honestly, ennek a játéknak volt egy íve, aztán egy nagy dropja, és aztán egy óriási feltámadás gyakorlatilag. Úgyhogy mondom, kétségtelen volt, hogy ők kapják meg. De egyébként az ongoing gémek közül szerintem az Apex, a Warzone is nagyon-nagyon jó. A jelöltek mind jók voltak. Igen, a Genshin is ugye abban is folyton jön az új content, meg egyébként a Fortnite-ban is állandóan jön új content. Since the dawn of time, we have sought the glory of competition. Mi a fene ez? A versengés története. Cities grew, and soon everyone wanted a piece of the action. Some for power, some fame, but many just love the thrill of the fight. Even today. Oh, come on! Mi a fasz? Nem tudom, mi ez? Azt a rohadt. De ez mi ez valami online ilyen verekedős BR? Olyan, mint brawler lenne. Valami, mint egy verekedős battle royale. Igen, ez brawling, ebben nincsen. Úristen, lómaszkos pankrátor. Istenem! De Epic Store publishing, ez ugye? Egy, akkor ez egy... Ez új BR játék, szerintem, hogy verekedünk. Tuti. Ilyen nagy ugrások, falammászás, minden, tehát a közlekedés nagyon gyors. Fel lehet venni dolgokat, ahogy láttam. Aha. És az a nagy különbség, hogy ez egy brawler. Ez egy verekedős játék. Igen. Mi volt ez a tanulás? Lehet, hogy úgy, mint abban a... Emlékszel, hogy játszottam azzal a Melee BR játékkal? Igen. Rumbleverse. Hogy abban az volt, hogy tudod, az volt, hogy amikor ledobtak, akkor tudod, tehát gyakorlatilag XP-t szereztél, és úgy unlockoltál új move-okat, minél többet öltél. Lehet. Akkor ez ma lesz a gameplay event. Now, here's the gameplay debut of a sequel to a Game Awards nominee from a few years ago, A Plague Tale Requiem. Gameplay. Plague Tale Requiem. Gameplay. Ez is egy gyönyörű, szép játék volt, és nagyon-nagyon-nagyon szerettük. A Plague Tale-re emlékeztek, gondolom, mint. Dig the grave and let me lie. Amicia, come! Hugo, I'm right behind you! Oh! Glad
did I live, and gladly die. And I laid me down with a will. Hihetetlen volt már az előző rész, hogy megcsinálta ilyen stúdió. This be the verse you grave for me. Ez a sok potkány. Here he lies, where he longed to be. Wow, bazen, milyen helyszínek vannak itt a kurva életbe? Home from sea, and the hunter home from the hill. Figyeld már, mi helyszínek vannak, hogy beszarod. Ez nagyon durva, ez jó, ez nagyon durva előrelépés. Az előző abszolút részhez képest, azt már most látszik. A... Meg... Menj már! Azt a kurva, az egy kibaszott jól néz ki! Nagyon, nagyon jól néz ki. Hú, ez jó lesz. Jól, és úgy néz ki, hogy ugye a bizalom, amit kaptak az előző game eredményei után, az visszafektették csúnyán a játékot. Kurva jól néz ki. This year we partnered with Grubhub to do something really cool to get your food delivered for the Game Awards. Order Grubhub using the code ENDWALKER during the show to get free delivery on all orders of $15 or more and an exclusive Final Fantasy 14 eat pizza emote for the game. I know you get some dinner. We got lots of shows still to go. This year Techlin celebrated its 30th anniversary and next year Dying Light 2 arrives after a long wait. 30 éves a Techlin is. At the game story with this CG trailer. Ez egy csak kizárólag CG trailer lesz, tehát ez cinematic az egész és a story a központja. Amúgy a Plague Tale game is jön a Game Pass-be, Day One. Ez viszont egy nagyon copyrightos zene. Igen? Sajnos. Ja, igen. Ne haragudjatok. A zenét le kell csapjuk, srácok. Jaj, tényleg. Pedig ez a szám nagyon jó. Külön a trailer, srácok. Igen. Hangulatos ez egyébként. Ez a Pixies, nem? Mit tudom én, ismerem én az, is. Az volt. De... Ez most melyik game is? Dying Light. Ja, Dying Light, aha. Amúgy epic ez a cinematic trailer. Az ilyen UV... Lesz ilyen új fegyver, aha. Piszkátor. Február 4-e. Már outfit van, genyó! Már most ott a skin. Exkluzív pak! Ott a skin. Mi lesz itt, bazd meg, év elején, te jó ég? Amúgy tényleg durva, ez a február, ez kész. A Remedy? Mit Remedy? Ez, jaj, ez, már egy kicsit. Igen, Crossfire, most már leesett, igen. Ez a konzololi multiplayer játék. A Crossfire-ben van bármilyen, van story mode, srácok? Még ez lehet, hogy ez pont az lesz, nem? Ez lesz a story mode. És a Remedy csinálja a story módot. Hát akkor ezzel kurvára fogok játszani. E,
Elég durvának tűnik. Jaj, a faszom. Február 10. Ez február, ez kész, Pisti. Az kész, az kész. Hát mi már? Mennyi egész nap stream lesz, minden nap. Minden nap egész nap stream. Kijövő, amikor podcast van. Ja igen, jön ez a chapter 3. To chapter 3, where there are brand new places to explore and exciting new ways to experience Fortnite like never before. Start by earning Battle Pass XP beyond Battle Royale. It's all about playing your way to level up and unlock Battle Pass outfits, including Spider-Man. There's also new features to check out. Get around more quickly and evade enemy fire with new sliding and swinging. Ah, the better slide, meg a swing. Az igen. Where you and your squad can heal and store items from match to match. Oh. Hogy ezekkel a sátrakkal egyik meccsben át tudod vinni a lootot a másikba. De hogy? Ott maradnak akkor? Hát gondolom valahogy úgy, hogy mondjuk eltárod a sátorba a cuccot, és ha még egyszer találsz sátrat, akkor ki tudod venni belőle. Mint egy loadout drop gyakorlatilag. Ja, értem. Csak ugye nem a loadoutot, hanem mint az előző körben, hogyha mondjuk egy geci durva lootod van. Explore Sanctuary, hidden home of the seven. In Spider-Man's home turf, the Daily Bugle, along with many more locations. And with the island's new weather conditions, anything can happen. BF copy. All new gameplay. Check out the Chapter 3 Season 1 Battle Pass that features Spider-Man, the Foundation, and more newcomers. Magyarul rock. Jó, és akkor kiderült, hogy a Foundation az Vader Rock Johnson, igen. Chapter 3 and start exploring the new island, because you never know what you might find. Ez a Bloodhunt, ezt végül nem próbáltad nem, ki, ugye? Nem, végül nem. Pedig bassz meg, erre kurva kíváncsi lettem volna, csak nekem sem volt időm belenézni. Nekem, amit láttam belőle, az kurvára tetszett. Ez ugye a Vampire the Masquerade Universe-ben játszódó Battle Royale. Ez most új content, vagy csak itt simán egy... Lehet, hogy reklám, nem tudom. Nem tudom, mennyien játszanak vele, ugye? Mindig az a kérdés. Mert a Universe az egyik nagy kedvencem. Wow! És ez is a tavasz. Mi? Igen, mert ez is csak béta volt, tudod? Igen, igen. Ez meg a final version. Aha. Kíváncsi leszek. Kíváncsi leszek. Ezt akkor meg kell nézni. It's been a great year so far for Shark Mob and their first game, Blood Hunt. They just completed a successful early access. Early access. And they're excited for their full release. Next year, Blood Hunt will be out on PS5 and PC in spring 2022 and will be free to play. Back when I started the Game Awards in 2014, this band made a bet on me and the show, and few believe we could make the Game Awards a reality. 7 years later, Imagine Dragons is back at the Game Awards. Imagine Dragons, előadás lesz, eltekerjük. 10 years of super giant games and their first release, Bastion. Bocsánat. Please welcome Imagine Dragons, featuring the composers and songwriters behind all of Supergiant's games, Darren Korb and Ashley Barrett. Ez egy kollaboráció. Muszáj lecsapjuk, srácok? Lecsapjuk. Pedig ez kurva jó. Hát eléggé. Jó. Only see at the Game Awards. Nice. Tonight we partnered with Chevrolet to make the Game Awards live stream more accessible, including an audio descriptive stream, ASL stream with Deaf Gamers TV on Twitch, and closed captions. It's important. Lehet mondani, hogy deaf? To present the Innovation and Accessibility Award, please welcome Jacksepticeye and a member of our future class from 2020 and one of the judges who helped select the nominees for accessibility. The incredible Morgan Baker.
Ők konfolják a következő díjat. Nem is tudtam, hogy Jack is benne van a Future Class-ben. And this award recognizes the teams that are advancing gameplay, features and technology to make sure games can be accessed. Akkor ez az ilyen legjobb accessibility feature ennek az a játék. Idén kurva sok játékban volt külön kiemelve, hogy mennyi mód van gyakorlatilag arra, hogy mennyi discovering new and creative methods to encourage inclusion. Here are the nominees. Innovation and accessibility presented by Chevrolet. A Far Cry-ban is rengeteg volt, látod? Pont most mondom. A Far Cry-ban is rengeteg volt, látod? Ilyen plusz tucok. Forzában is rengeteg van. Szín, irányok, elképzelhetetlen. Lejelnyelvelik a cuccot. A Guardians-ban is külön kitértek rá. Ezt nem tudom megmondani, melyik volt a legjobb. De iszonyat, hogy mennyi ilyen accessibility feature volt ezekben a játékokban. Durva. And the Game Award for Innovation in Accessibility goes to Forza Horizon 5. Igen, abban is külön ki voltak emelve ezek a feature-ök. Konkrétan eljelenik a sztorit. Nagyon durva. Nice. Hihetetlen. A Far Cry-ban én megnéztem, hogy mik az accessibility feature-ök, mert tudod, egy ilyen NDS dokumentumban megkaptam kiemelve azokat a feature-ök, de beszasz! Érted, olyanok vannak benne. De tudom, hogy ebben is iszonyatos. So much so that we made it one of our core pillars for Forza Horizon. Around the world, there are about a billion players who have some sort of disability that makes gaming a challenge for them. And I think it's great that us as developers and as creators. Majdnem 1 milliárd gamer van valamilyen disability-vel. Wow. Az rohadt sok. Igen. I'd like to thank a few people. I'd like to thank Alan Hartman, Matt Booty, Tara Volker, Ben Williams and all of Team Xbox as well as our accessibility champs, Tanya, Aaron and Ryan. And with that I'll go because it's telling me to wrap it up. Kicsit zavarban ő is. Pedig már egy díjat nyert. Nyertek. Az audióval, ugye? De jó látni, hogy ez a része is fejlődik a gamingnek. Ja. All right, well, joining me now is Simon Vicklin from 10 Chambers. Simon, back in 2017, we announced your studio and your first game at GTFO right here at the Game Awards. Emlékszünk még rá. I understand tonight you've got a special announcement for everyone? Yes. It was a great opportunity to show off the game. Was it 4 years ago? Pont nemrég beszéltünk a GTFO-ról, hogy milyen jó lenne megnézni, milyen új content van benne. Van egy csomó új content. Something's about to happen tonight, I think, yes, right? Yes, yes, indeed. The thing is, it helped us reach, you know, the audience for our extreme co-op horror game. Yes. And we thought, what better way to announce 1.0? Yeah. We've been in early access now for 2 years. What better way to announce 1.0? Nézzük meg akkor. Wow, na most már tuti, hogy megnézzük. GTFO is out now. This very minute we released. Megjelent. Akkor ez tegnap este, vagyis hogy hajnalban. A GTFO 1.0, az 1.0 early access-ből. Ugye nagyon early-be próbáltuk mi ezt ki. With 25% off and you know, we worked hard to make the game more accessible. Sorry, more accessible. And yeah. Well, let's take a look. We've let's got something take a look brand at the trailer, new. Yeah. All right, 1.0 GTFO. Okay, ezt meg kell nézzük. Mindenképp. Meg. Most 1. már így 0. meg. Így, hogy 1.0-ás lesz. Ez milyen rohadt nehéz volt ez a igen, játék. Igen, early-ben is jó voltam úgy vele játszani. Mikor néztük ezt meg? Vagy 2 éve? Legalább 2 éve. Ja, ja. De így, hogy a végleges verzió kijön, így nagyon kíváncsi leszek rá. Eleve, hogy kezdődött, mi para volt? Jaja. 2 éve pont? Ja igen, mert 2010... Ja igen, mert akkor... Igen, akkor is a Game Awards után néztük meg szerintem. Szerintem igen. Die.
Próximo a trailer. Mik ezek a felszíni részek? Én se értem, hogy mik voltak azok. Van most már felszíni map? Srácok. Azt a rohadt. Megnézzük. Szerintem majd csak januárban, de megnézzük. Jaj, mindenki. De megnézzük. Wow. De minden esetre, mondom, szó volt róla az utóbbi időben. Többször is. Hogy... I joined the military in 2008. When we came back, I was involved in a motorcycle accident. Trying to figure out how to use a controller without having any hand function. Nem tudja kinyitni? Aha, nem tudja kinyitni. I really believe it kickstarts a patient's rehabilitation. Azt a rohadt! Szájjal vezéred a kontrollerrel? Wow! Kemény basszus. Micsoda beat! Nagyon érzi. Lehet érdemes megnézni amúgy a Sessions-t. Ja, amúgy lehet. I mean, ez most komoly? They're glorious and their shields, oh, they glisten like, neee! But the bad guys, nem hiszem el! Mennyi pénzük van ezeknek? Nem hiszem el a Raid Shadow Legends most már. Hogy nem fogyott még el a pénzük, Pisti? Valaki játszik ezzel? Ezt nem értem. Te Jeff Goldblum Raid Shadow Legends-et csinál? De nem hiszem el. Ez az a... Ez a kórusz? Ez a kórus, srácok? Ja. Ezt az E3-on is láttuk, nem? Vagy nem? Szerintem nem tudom, de ez már kint van most. Ez mindenképp ki akarom próbálni, mert amikor megláttam, hogy nem behugyoztam. Ez a kint van? Story game amúgy. Kint van már, igen. Kórusz, igen. Azért ismertem fel az első blikre, mert így itt van nekem így a radarban már nagyon régóta. Jó! Ez a Medal of Honor, Medal of Honor, bocsánat, igen. Questre, ugye? Above and Beyond. Ezt nem tudom, milyen lett. A múltkor elkezdtem olvasni rajta tesztet, és mozog valamiért abba hagytam, nem tudom miért. Ez pedig ma délután baszhatom tovább, mert gecére tetszett tegnap. Azért kell ilyen szavakat is használják, mert azt mondják egyébként, hogy azért nem beszélek már sokszor podcastekben, meg műsorokban olyan csúnyán, mert félek. Igen. Komolyan. Komolyan ezt mondták, hogy félsz? Igen. Hogy már gyáva vagyok ehhez is.
Nem, hát ez tényleg nagyon bejött Pistinek egyébként. Tegnap ilyen szomorú arccal jött ki, hogy miért van 5 óra, bassza meg. Tényleg. Ezt mondta nekem rögtön. Jó, de tudod, hogy milyen cheap Charlie vagyok ebből a szempontból. Van egy open world játék, azt így mit tudok, ki leszarom. Ja. Nem érdekel. Megmondom őszintén, hogy az elmúlt években, és most tényleg ne bántsatok emiatt, a Cyberpunk volt az egyetlen, ami nem tudott annyira elkapni, hogy megnézzek benne mindent az égvilágon. De a többit meg szeretem. Launched yesterday, and I know I'm playing it this weekend, and I am excited to watch next year when Steven Spielberg's Emblem Television Showtime and 3-4 Nem halljátok, de mi igen. Köszi, srácok. És bocsánat érte. Köszi, prefektor, ott a link. Arra vagyok kíváncsi, hogy pontosan hol és mikor játszódik ez a sztori. Hát túl sokat nem mutatott egyébként. Nem, de ez a hölgy, ez... Ó, mondjátok már! Segítsetek már, sajátok, nem jut eszembe a neve. A hölgy, tudjátok, aki a Spartan programot futtatta, és aki kiképezte 117-t. Halsey, ő volt a csaj, ugye? Őt hallottuk most. Tehát akkor onnantól kezdve, ahogy elkezdi kiképezni a Spartanokat, csatlakozik be a sztori? Az, Halsey, azaz. It's the culmination of the work and the talent of hundreds and hundreds of people and countless hours. And it only happens when there's a clear vision of what a game can be. These nominees for best game direction represent what's possible when it all comes together. Na, szeretem ezt a kategóriát. Igen? Na ez. Az It Takes Two az nagyon. Mondjuk, hogy... Jó, de mondjuk ez a kategória arról szól, hogy mi lehet egy játék. Tehát, hogy mit tud átadni, és az It Takes Two az nagyon durva volt. Ilyen szempontból. Én azt mondom erre, hogy vagy It Takes Two, vagy Psychonauts 2. Megnézzük. Mindenki megérdemelni. Deathloop. Én nem értem. Ez a második ilyen díj, amit én nem értek, hogy miért hogy kaphatta meg. Nem értem. Próbálom belemagyarázni, hogy a game direction, tudod, tehát az, hogy ugye ez a loop, ez az ismétlődő loop, ahogy implementálták ezt a játékba. Loop is my first game as a game director. And it's also the meg, first game that Sebastian and I are co-creative director for. Tehát értem a game directionjét a Deathloopnak, és érdekes amúgy. It was terrifying. Terrifying for us, terrifying for the team. Na, akkor se neki adtam volna. Nem. Semmi gép sem. I really want to thank the Arcane Lyon team for, you know, taking the leap of faith, of giving their best work. Nem tudom. Én sem nem értem. Ugye más megközelítés volt a Deathloop-ban, nem olyan volt, mint egy roguelike. Az inkább ugye a Return-nál hát volt. Megújító volt, igen. Tehát, hogy már változtatott ezen a műfajon, de... Nem gondolom, hogy ők voltak a legjobbak ebben a kategóriában. Nem. De mondom, az a baj ezzel, hogy az emberek félreértelmezik. Én nem akarom utálni a Deathloopot egyáltalán. És nem volt rosszam, hogy a Deathloop. Én mondtam, hogy nem az én gémem. Mondtam nektek, hogy nem az én gémem a Deathloop. Ettől még tudom, hogy voltak sokan, akinek nagyon-nagyon tetszett. My family in French, so Lilia, Aya, papa, maman, je vous aime très fort. Merci. Thank you very much.
De nem gondolom, hogy kiemelkedő lett volna az a játék. Nem. Szerintem sem. Now it's time to take a look at some other award winners tonight. In the category of Best Esports Game, presented by Grubhub, here are the nominees. And the Game Award goes to League of Legends. Congratulations. Biztos. Ez egy közönségszavazás. And the Game Award goes to... It Takes Two. It Takes Two. Na, jól van. Here are the nominees for Best Fighting Game. And the Game Award goes to... Guilty Gear Strive. Egyértelműen. Tudod, hány ember kezdett el rendes padon játszani, ami a játék miatt? Age of Empires 4. Na. Next, the nominees for Best VR AR Game. And the Game Award goes to... Resident Evil 4. Resident Evil 4 VR. Jó van. Eddig jó. Your most anticipated game presented by Prime... Elden Ring. Vagy God of War. Na, melyik? And the Game Award goes to... Elden Ring vagy God of War? Elden Ring. The second year in a row. Alright, well everyone, our next guest is a little shy. If anyone in the audience has any twin blades or wing spears, talking to you, Reggie, I'm gonna ask that you please put those away for now. Let's bring him out here. He's a little shy, but look everybody, it's my pot friend. Come on out, pot friend. Great to see you. You should put a bow tie on or something. Come on out, pot friend, don't be shy. Looks like he's got a note or something. You got a note there, pot friend? Yeah, all right. Let's see what this note says, pot friend. Good evening. Please enjoy my gift. A new trailer for Elden Ring. Ezt tegnap előtt hintették el. Készüljünk a tökünkkel! Jújjúj. Elden Ring trailer. Get ready. Pici hangot adjunk. But when I recall, I see it true. On a night of wintry fog, the rune of death was stolen. Demigods began to fall, starting with Godwin the Golden. Kapnodik? A varázslatos átalakulások? Queen Mariko was driven to the brink. Istenem, de epik amúgy. The shattering ensued, a war that wrought only darkness. The Elden Ring was broken. But by whom? And why? Te jóságoség! What could the demigods ever hope to win by war? Asta. Beszerásban... Tök durva, hogy ilyen story trailere van, nem? Igen. Azért ez hát így a szóz... Hát volt szózoknak is. Hát... Jó. A story trailerük. The Conqueror of the Stars, General Adar. Blade of Mikkel and Melania the Seventh. These two were the mightiest to remain, and locked horns in combat. Biztos, hogy ezek mind valami bosszok, bazd meg. Mennyire szarta le a csaj, levágták a kezét? Nem igazi kéz volt. Ja, jó. Műkeze volt. But there would be no victor.
hihetetlen ez a fajta, hogy is mondjam, ez a fajta művészi vision, ami társul ezekhez a játékokhoz. Ez brutális lesz, ez a game. Február. Ez is február. A tényleg. Good. Just confirming the date. The same. February. Excellent. Good to see. Amazing. I can't wait to step deeper into the world of Elden Ring when it does come out in February. Tonight we've teamed up with Spotify to reveal what you're listening to every day on the game console. Part of Spotify's Wrapped. Az egy baba volt. Ugye a csuklójánál is látszott, meg a nyakánál is. Rapstar by Polo G, Montero by Little Nas X, and Mood by 24K Golden featuring Ian Dior. Congratulations, and make sure to make your Spotify rap tonight. Stick around, because coming up, Keanu Reeves and Carrie-Anne Moss reveal The Matrix Awakens. We debut a brand new next generation game, and the Game Awards Orchestra pays tribute to our Game of the Year nominees. Igen, Máté, jön, arra gondoltam. Igen, most megmutatják Keanu Reeves és Carrie-Anne Moss ezt az új experience-t. Remélem, hogy az mehet. Hát mondjuk a film trailer biztos nem. Ez nem a film trailer, hanem tudod, ez az... De azt mondta, hogy az is lesz. Jaj, az is lesz? Igen. Hát akkor ezt majd lecsapjuk. You break off. I never break a rule two. Rule two? Oh, you're one of them. I've got all day, baby. Break off? You know you want to. Never. Well, respect. Respect. But seriously. Igen, ezt olvastam a Fordnál, hogy jön a régi Mustang meg az új villanyos Mach-E. And I lived and breathed them for so long. I just never knew that it could be a job that I could be good at. I'm Anissa Sanusi. And I'm a UI UX designer in video games. Hi. Hi, how are you doing? I was born and raised in Malaysia. But I came to the UK at age 19. If you're a minority working in video games, you kind of go through life feeling like you're an imposter. I think that's what made me wish I had somebody to talk to. So I decided to create my own mentorship program. Limit Break is aimed at underrepresented people working in the UK game industry. Hi! I was wondering if you can help me out. Let's take stock. Milyen közösséget csináltak itt. To be connected and be a part of a community. I feel like anybody who wants to make video games should be able to make video games. Ez a Facebook Gaming ma csak ilyen komoly üzeneteket támogatott. Hey everyone, I'm Cindy Goodman and I'm about to step into the Fear Truck to play some Resident Evil 4. I am terrified but excited. Ő a műsorvezető csajom. Igen. Berakták egy ilyen üvegizébe? Micsoda, öntenek rá ilyen vérizé... Jó, hogy nyomják jó. Az effektet, na takarodj! Na hát ez kurva jó amúgy. Ez durva lehet amúgy úgy. Ezek jönnek a Switchre. Igen, ez nagyon fontos, hogy ezt elmondták az E3-on is, hogy ugye azért nem mondják meg a Breath of the Wild 2... A Legend of Zelda... Breath of the Wild folytatásának a címét, mert már az is spoiler. Bajonetta! Na ezt de várom, bazzik. Vagy ennyi a game. De imádom. Klik. Switch, click. Click. Click, switch. Akkor most jön a Matrixos szekció, és utána megy a Game of the Year. Igen. Kellett egy kis Intel is bele, nem? Már csak az AMD-t ugrál, bazzeg. Jó, az. Level Infinite.
Boom, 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 boom. I'm gonna shoot you right down. Right off of your feet. Esce copyright, ez nem biztos. Ó, baszki, tényleg. De ez a boom, boom, boom. Ez annyira ismerős, mi ez? De, ne, ne, várj kicsit! Azt nézd meg! Megnézem, hogy egy kurva jó szám. Olyan, mintha különböző páncéljai lennének a csávónak, ami a kezéből jön ki, és át tud alakulni különböző dologgá. Látod? Igen. De ez multiplayer, és az összes a karjáról lejön ez a cokmok, és egy másik plusz karakterre alakul át. Ja. Úgy néz ki nagyon. Synced off-planet. Ha! Érdekes. Biztos, érdekes. Majd megtudjuk, mi ez. De úgy tűnt, mintha ez PvP lenne. Nagyon úgy nézett ki, multiplayer. Game of the Year. Hi everybody, my pick is Psychonauts 2. Gonna have to give it to Ratchet and Clank Rift Apart. A pure joyride of fun from start to finish. Ezzel a Game of the Year-el is bajom van, mert mármint úgy bajom van, hogy... Fogalmam sincs. Hát, nem tudom. That was a look at which Game of the Year nominees YouTube creators and fans want to see win later tonight. We'll find out if they are right when we present Game of the Year. Every year at the Game Awards, we try to find games that push the medium forward in new and unexpected ways. This game comes from Embark Studios in Sweden, a new team of veteran developers. Their first game brings together thrilling multiplayer PvE action, a next-generation physical sandbox, ez az, amit, visuals, ez az, amit to create a azt truly hittem, dynamic hogy a BioWare-esen game lesz, ez az, de ez az a másik. Jó, ez az, amiről mondtál. Igen, gameplayből ez el volt tízelve, ez szerintem neked nagyon fog tetszeni. Na. Ez a valami Riders. Igen. Ez érdekes, ez a játék nagyon. Ez az Embark Studios, ez tényleg az ipar veteránjaiból alakult. Úgyhogy ez egy komoly game lesz. Kíváncsiak, mit szóltak hozzá. Azok a DICE-osok, akik kiléptek a DICE-ból például, azok benne vannak. This is our home. Elvileg ez egy ingyenesen játszható játék lesz. Wow. PvE ingyenesen játszható, nem tudom mennyire igaz a pletyka. Nagyon érdekes a minden, és lesz gameplay. Na? Aha. Na? Milyen nagy terek vannak, basszus. Na? Na, na, na. Mit szólsz? Ez is egy feldolgozás amúgy. Remek. Örülök. Amúgy ez nagyon érdekesek néz ki ez a game. Jól néz ki, nem? Ja. Az igen. Gigantikus, mi? Iszonyatosan látványos. De milyen durva már, ja? Hatalmas, nagyok a szkélek. Látod? Meg iszonyat jól néz ki a fények. Nagyon, még minden nagyon jól nézett ki, ja. Mutatós. És ez PvE akkor. Igen. Nagyok a szkélek, nagyon. Fú, ez nagyon durva amúgy. Nem is sokszor látsz ilyet játékokban amúgy. Nem. Ilyen nagy szkéleken. Ark Riders. Mondom, ami Riders-re emlékeztem. És Atari is logója van. Ja. Igen. De nem, de amúgy nagyon jól néz ki. Nekem nem tetszik amúgy. És jövőre érkezik. Only Next Gen.
Ami nem csoda. Nem csoda, nem, de ez egy érdekes game lesz. Nekem tetszik. That was incredible. And now we have two special guests joining us for a very special moment. Carrie-Anne, Keanu, welcome. I'm sure you guys recognize this iconic scene moment, right? Jeff, thank you. It's good to be here at the Game Awards, and yes, this is one of the scenes that made The Matrix feel so groundbreaking, perhaps inspired... Tegnap megvettük a jegyeket, nyugi srácok! Megyünk! Bizony, bizony. Impressive. Thanks. Can you still do that? Absolutely not. But I can, in the Unreal Engine 5. I believe everyone here is expecting to see something new. So here's a never-before-seen look at The Matrix Resurrections, exclusively for the Game Awards. 2021! Let's roll the clip. Akkor ez most ez... Igen, let's go! Csomle, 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 csomle! Sose történt meg. YouTube-on rá lehet keresni. Ez egy egyperces klip a filmből, srácok. Mi a fene? Moving portál van itt. Aha, ezt láttuk a trailerben ezt a részt. Igen, igen. Hogy megy az eredeti Matrix. Oké, köszi. Oké. The Matrix Resurrections looks awesome and we can't wait to watch it on December 22nd. But getting back to tonight's theme, which is the world of interactive entertainment, I have to say, Keanu, you've been in several great video games and immersive experiences. Did you ever think that one day a game could look as real as being in the Matrix? Absolutely. Keanu, that is amazing. Annyira jó nyomja. Virtual worlds are blurry. And with interactive storytelling reaching stunning levels of fidelity, szerintem mi volt a úgy? Dehogy, ilyen alapból. What is a movie? Over 20 years ago, The Matrix pushed the boundaries of filmmaking and visual effects. We couldn't have imagined where the state of the art would be today with photorealistic digital humans in virtual sense. To push the limits, once again, we decided to team up with Epic Games. And now we are proud to bring you tonight's final world premiere at the Game Awards 2021! A glimpse of The Matrix Awakens and Unreal Engine 5. Nice. Ez az az experience. Experience, experience. Ugye ez az, amit már elő lehetett tölteni új generációs játékkonzolokra. Ez egy ilyen élményszerűség. Hát egy ilyen demo, hogy mit tud az Unreal Engine 5 isten igazából. Igen. Csak Matrixos lesz. I'm Thomas Anderson. Like many of you, I work with computers, but computers are also mirrors, reflecting back to and what ez nem. The choices we make. Ez nem, ez Unreal Engine 5. Biztos? Nem? Egész biztos vagyok benne, Pisti, hogy ez az volt? Ez az nem az volt. De az volt szerintem. Nem tudom. A szemén láttam. Oh! Wow! Na jó, menj már picsába! Ez egy elég jó experience-nek tűnik, bassza meg! Na, tök zsír! Jó! Tök zsír! Ez biztos érdemes lesz így játszani. It's playable. Everything you just saw is running in real time and on Unreal Engine 5 on PlayStation 5 and Xbox Series X and S. Akkor minden az volt. It is pretty mind-blowing and now you can download and experience the Matrix Awakens for yourself for free. Ingyenes, mindenkinek, akinek van új generációs játékkonzola. Gondolom ez egy rövid experience, tehát hát, szerintem nem lehet hosszú, viszont Unreal Engine 5. With platforms like Unreal Engine 5, it's now time to celebrate the best games of this year. To present Game of the Year, please welcome last year's winner of Game of the Year and Best Game Direction from Naughty Dog, Neil Druckmann. Nice! Majd ő megmondja, hogy mi lett a Game of the Year. De most nem volt gaming már.
Na, most nem volt gamer. Bocsabajtam. De úgy igaz. Everyone who managed to release a game this year. Perseverance, dedication, and passion are inspiring, and there's no shortage of that in this room. Now performing music from each of tonight's Game of the Year nominees, once again, the Game Awards Orchestra. Lecsapjuk! Lecsapjuk! Ezt is csapjuk! Itt most bemutatják... Jó, így mutatják be a izéket! Ó, basszus! Muszáj eltakárjunk róla, mert az a baj, hogy zene nélkül értékelhetetlen. Csak így mutat ebben a jelölteket. Pillanat. Másodperc. Mindjárt vége. Mindjárt vége, srácok. Várjál még kicsit. Jó. Ők amúgy mutathattuk volna. Igen, de zene nélkül meg nem olyan jó. Mondjuk az igaz. Ez az egész, mert itt van a zenekar. Egy pillanat és vége van, srácok. Egy másodperc. Ugye az a lényeg, hogy az orkesztra játsza a videójátékok zenéjét. Igen. Amúgy állati. De akkor mi volt a Resident Evil Village? Resident Evil, Rift? Psychonauts, vagy It Takes Two, mondjam már, Deathloop. Ugye, igen. De mindjárt Ratchet and Clank? Igen, ez öt. Öt. Ratchet and Clank, Psychonauts, Resident Evil, It Takes Two. It Takes Two, Deathloop. It Takes Two. Én azt mondom. Az volt basszus a legkreatívabb játék. Én megbeszéltem Nessájjal, hogy én mindegyiket amúgy szerettem. Jó, nagyon szerettem az It Takes Two-t. Nekem a Game of the Year-em valószínűleg a Resident Evil erről listáról. De nézzük. Amúgy ez nagyon durva lehetett élőben, meg főleg. It Takes Two, Psychonauts vagy Resident Evil szerintem. Ha a Deathloop lesz, akkor Deathloop meg az nem a bunda. Élni. Szerintem. And finally, congratulations to all of tonight's nominees. All pretty incredible games. And the 2021 Game of the Year is... No. It Takes Two. Nice. It Takes Two. Game of the Year. Meg. Meg, rohadtul megérdemli. Ez kurva jó. Nagyon megérdemli. De tényleg ez... Fantasztikus játék volt. Fantasztikus játék. Na gyerünk most, ez nagyon menő. De ez nagyon menő amúgy. Megérdemlik. Meg. Megérdemlik. Megérdemlik. Actually in a way the Oscars got fucked because the Game Awards is getting way. Nagyon szép. Nagyon szép. So I want to thank my let me see. My beautiful team for a fantastic world. Obviously without them I can't do anything. And also I want to say also I want to give this award to my daughter Mio and my soon to come daughter Zoe. It's so nice to have children. I'm surprised how much you love them. If you don't have children, go get them. I'm Thank you again. I'm really proud. I'm shaking. Look at me, man. This is like a big, big moment for me. And Neil, you're a big inspiration. Thank you. Thank you. Nagyon állat volt, nagyon masszívesen megérdemelt. Nagyon megérdemelt az itt, Annyira jó volt az a játék. Nagyon. Nagyon különleges játék volt. Mennyi játék element volt benne? Egy fantasztikus irány volt. Ez a harmadik díj, amit kap. És megérdemelte mindet. Nagyon-nagyon jó volt. Úgyhogy... Én azt gondolom, hogy fantasztikus jó játék volt, megérdemelte. Ja. Nincs semmi gáz. Akkor ennyi volt. Puty! Nagyon szép volt. Nagyon jó volt. Figyelj! Nagyon örülök neki, hogy nyert az It Takes Two. Minél több megbecsülés kell én egyébként is. Az ilyen játékoknak, mert fantasztikus élmény volt. Aha. Nem tudom, hát igen, átvetett akkor megálltam. Jajjá. Nézd, felsorolni se tudom, hogy mik voltak ma. Voltak nagyon nagy meglepetések. Ez egy hihetetlen, tehát ez durvább volt, mint egy E3-as nyári közvetítés. Vagy megközelítőleg olyan volt, igen. Vagy olyan volt. Igen, nagyszerű volt. Annyira összesűrítettek, mennyi mindent. Nagyon. Tehát
iszonyatosan élvezetes volt. Ráadásul tudod, van egy, szerintem volt egy varázsa ennek a mindenki egy helyen dolognak, hogy nem külön volt a Sony, külön volt az Xbox, igen, hanem minden egy helyen. Minden egyben volt, meg az nekem nagyon tetszett, hogy tényleg nem is voltak ilyen unalmas részek benne. Ez egy végigvitt a show. Sajnálom, hogy a zenéket nem tudtuk így meghallgatni. Azt én is sajnálom. Az plusz élmény volt, így még így benne, de mondom, összességében szerintem nagyszerű volt, nagyon a bejelentések jó. Nagyon jók voltak azok a dolgok, amiket láttunk az eddig bejelentett játékokból, az új bejelentések, hát Atya Úristen, Homeworld 3, Alan Wake 2, Space Marine, és sorolhatnám a végtelenségig, hogy milyen fantasztikus gémek vannak bejelentve. Hát a Star Wars Eclipse. A Star Wars Eclipse, óriási dolgok voltak, nagyon szerintem durva. nagyon-nagyon jó, jól sikerült ez a show, én nagyon örülök neki, hogy egyre nagyobb hangot kap. Nagyon örülök, hogy az It Takes Two nyerte a Game of the Year-t. Nem mindennel értek egyet így a díjkiosztásokkal kapcsolatban, de én előre mondtam nektek, és az Aputest Podcastben is beszéltük Nessa-ja többször, hogy mindenkinek az a legjobb játék az évben, amit a legjobban élvezett, ja, és azon nem változtat egy díjkiosztó. Itt igazából elismerik ugye a szakmának a bizonyos feature-eit, és hát ízlések és pofonok is van benne bőven. Igen, igen. Még ez a 2021 azért még mindig nem volt a teljesen király, teljes év, ilyen de gaminget tekintve. Gyakorlatilag, és most maradjunk PC-k, higgyétek el, azok maradunk, nehogy félreértsétek, de ez az év, ez egy igazi romantikus kávézás volt a gaming világban. Uh-huh. A következő év pedig gyakorlatilag egy nemi erőszak, amiben nem egy tag vesz részt. Azaz. Mert annyi olyan, tehát egymásnak ugrasztani azokat a gémeket, amik kijönnek jövőre, tehát biztos vagyok benne, hogy nagyon sokan nem fognak örülni, hogy egy évben kell induljanak bizonyos versenyzőkkel, hogy úgy mondjam. Úgyhogy kegyetlen lesz, de értékeljük az évet, ami szerintem attól függetlenül, hogy jó év volt. Jó volt. Sajnálom, hogy egy pár dolog, ugye, ami ilyenkor az év végén jelenik meg, nem vesz részt a listán, de örülök neki, hogy megnéztük. Szerintem nagyon jó volt, hogy megnéztük. Jó volt, meg remélem, hogy ti is örültetek neki, hogy ezt a érdekes módját választottuk annak, hogy nézzük meg. De figyelj, ez így jobb volt, mint hogy felolvastuk volna reggel a H-ban. A reggeli H-ban összefoglaljuk, hogy mi volt a Game Awards-on, szerintem jobb volt. Jobb volt. Annál is jobb volt, mint a hajnalban streameltük volna. Az biztos. Mert azt szerintem nem lett volna, értelme. És így több mindenkivel tudtuk együtt élvezni. Úgyhogy természetesen, hogyha lesz olyan élmény, amit így ebben a formában tudunk átélni veletek, akkor majd megint így csináljuk. Igen, reméljük, hogy a Twitch csatornánk megmarad. Reméljük, hogy megmarad a Twitch csatornánk, és mondom, tehát ami nem ilyen kórosan hajnalban van, azt valószínűleg így fogjuk feldolgozni nektek. Hiszen nekünk is az a lényeg, hogy élőben is minél többen legyetek itt, ne csak a vodot nézzétek meg sokan, mert azért egy más élmény. Igen, igen, ez mindenképpen. Srácok, kevesebb, mint 2 óra múlva találkozunk a Halo Infinite kampány folytatásával, úgyhogy megengeditek, akkor eszünk egy kicsit, és ígértem egy retro képet Instagramra, ami így a Food Shop kollábos lesz, azt még meg kéne csináljuk ebben a rövid időben, úgyhogy, úgyhogy tovább unatkozunk. Sűrű lesz ez a délelőtt. Sűrű lesz ez a kevesebb, mint 2 óra. Legyetek jók, egyetek ti is, jó étvágyat, aztán találkozunk. Bizony, jó étvágyat mindenkinek. Sziasztok. Szevasztok, srácok, ezt most ott outrózod. Kinyomom a hangot, figyeljetek.